Köszönjük szépen! Következő előadón Víg Zoltán, elnézést, romhányi versekkel. Néhány romhányi verset szeretnék előadni, mivel szeretem a nyelvünk játékosságát, és ezzel szeretném szórakoztatni önöket és magamat is. Romhányi József, a bölcs bagoly. A tudós bagolyné tojt egy kis utódot, de az nem lett okos, sőt, inkább ütődött. Atya, a nagy hírű egyetemi dékán, sokat bosszankodott Lüke ivadékán, hasztalan unszolta, magolj, fiam, bagolj, hiába korholta, intette, kölkét ez csak untatta. Utálta az egyetemet, órák alatt legyet evett. Nem csoda hát, hogy a halálmadár vizsgán csak ücsörgött, és pislogott pislán. Hús! Rivalt rá az elnök, akadémikus. Szálljon egy házra, és borítsa a gyászba. Jó, mondta a buta bagoly, holott, azt sem tudtam, miből lesz a halott. Rászállott a legelső viskóra, s ott csücsült bóbiskolva. Jobbat nem talál ki, mindent végig pásztáz, mert ez volt a temetői gyászház. Így lett a nagy erdő legostobább bagja, a Huhogányos Akadémia tagja. Romhányi József, marhalevél. Egy tehén szerelmes lett a szép bikába, minden vad bikának legvadabb bikába. Vonzalmát megírta egy marhalevélben, nagyjából eképpen. Hatalmas barom. Bocsássa meg, hogy egy pár sorommal zavarom. Tudom, mi elfoglalt, milyen megbecsült ön mégis. Tollat ragadott csülköm, hogy mit a tehén nyelv elbűvni restel. Így adjam tudtára, mester. Ön, ismervén jól a tehén szív rejtelmét, tudja, hogy nem minden a napi tejtermék. Míg szorgalmasan duzzasztom tőgyemet, gondolatom egyre ön körül őgyeleg. Minden bikák közt a legelőkelőbb, midőn megláttam a legelő előtt, elpirultam, elsápadtam, vágy reszketett felsálamban, és éreztem, ahogy kéj oson keresztül a rostélyoson. Hogy port a vér szívembe, hogy tódult a bél színembe. A perc, mit velem ön tölthet ma holnap, megrázza majd egész pörköltnek valómat. Ám, míg önről ábrándozom kérődzve, vad féltés öl a szívemig férkőzve, és megrázza úgy mind a kín velős csontom smócsingjaim. Már bánom a merész vágyat, hisz ön büszke tenyész állat, csupa gőg, mely után egy egész tehén csorda bőg. De ne féljen, bikaságot, ha nem szeret, félreállok. Nem fog látni levert húsnak, mert beállok leves húsnak. Ám ha mégis kegyes szívvel veszi ezt a levelet, és megszánja az önért égő tehenet, válaszoljon hamar rája, üdvözli önt a marhája. Ím a levél ráírva a kelte, az úton, a posta előtt le is pecsételte, de a postás kisasszony nem vette fel. Romhányi József, egy költői vénától jól becsípett bolha önéletrajz regényét nekem mondta tolva. Születtem dolhán, egy kutyán, 12-ben Gezarol után. Atyám paraszti sorban élt egy lobogós gatyán.
Anyám egy cipész vérét kicsikarva átment a kisiparba. Kiskoromban elláttam már bolhai tisztemet, mivel hogy csípésem jelentősen viszketett. Lakókutyám egy kis pulipintyó, mint jó suba betakart, de többet akart, ifjonti vágyam már tavaszra, átköltöztem hát egy tágasabb kuvaszra, mely nem soká a plébános ebe lett, szemem előtt tehát már papi pálya lebegett. A lelkem felkészült, s este a tornácon, hol a lelkész ült, magam is reverendába bújtam. Ám az új tan, s a jámborság nem kötött le sokáig. Megláttam másnap a szakácsnő bokáit. Fogtam magam, s kiugrottam, de csalódtam benne. Sós volt és lagymatag, az örökös hagymaszak tönkretette a gyomrom, s oly testes volt, hogy féltem. Agyonnyom, nem maradtam egy estét sem, megszöktem a sekrestésben. Ki velem a kocsmába tántorgott, magához vett a kántor ott. S hogy lett anyám egy tanár úr nadrágja? Ez a kis út, nagy dráma a kántorné életében, én megértem. Így kerültem iskolába, amit néhány diákban tisztességgel kijártam. Tanulnom ugyancsak ritkán akaródzott, de mivel az osztály sűrűn vakaródzott szavamra, valamit mégiscsak szívhattam magamba. Az érettségi vizsgán én átmentem az elnökre. Felnyögve kaparászott utánam, s bár az ízét utáltam, mégis pályám érdekében addig benne érdekeltem, míg a hőn áhított fővárosba szállított. Az elnök egy kis színésznőt szeretett, így kaptam szerepet az egyik színpadon, de nem szerepeltem soha a színlapon, mert atyám tanácsa mindig bennem marad. Soha se engedd kinyomni magad. Színésznő illatos szoknyáján hintázva jártam a színházba, az öltözőpad alatt én is mindig jól kicsíptem magamat. Ám az én művésznőm, felelőtlen fruska, rá erőszakolt egy színi kritikusra. Azt hittem, fejembe megy most majd ész, értelem, de tévedtem. Rágós volt, fanyar, avas és vértelen. Nem maradtam egy estét sem, ezért ugrottam át önhöz néhány napra. Többi rajongómat kissé megváratva, csináljunk most együtt egy jó csípős darabot, s ezzel a bolha jól belém harapott. Akkorát csaptam rá, hogy hasadt a paplan. Hogy ugrott el mégis? Megfoghatatlan. Tova tűnt egy kóbor eben kutyabolva, s lett, ami volt, kutyabolha. Romhányi József, Kukac sors. Megtudhatod most, ha e tárgy körben kutatsz, miért él a föld alatt a rút esőkukac? Rágódott rég egy kérdésen a földi giliszta. Miért utálja őt az ember? Hiszen olyan tiszta. Nem tudott megfelelni rá sok oktalan állat, hogy terem az ember szívben undor és utálat. Végül megsukta egy csendes, esti órán a sváb bogár, azaz a német ajkú csótány. Hörmátszú, én tudok ezt! Nekem van lakas revicavi a ház mellett, bajd egy szemét rákas. Én látok hás pacivozni pémaszok a házba, tétejüktől tagukjáig fél vannak ruházva. Hogyha téged nézlek, szóval én magam is restelen, nem szégyeztél magát, dusvány, így anyatóit mesztelen, mit sztol, mit szőr, csúmasz potrak mutogatja, muszáj neked srifé húzni egy ink meg egy katya. Ingem, gatyám sosem lesz, én azt meg nem érem, szólt a kukac, s föld alá vitte a szemérem. Romhányi József, szamármese. Csömörön élt az öreg gőre, döre, döme. Annak volt egy csengeri csengős pörgeszőrű göndör csődöre. De bármilyen pörgeszőrű göndör csődör volt csömörön az öreg dőre, görölöm a csengeri csengős csődöre, nem szerzett neki virgonc, kence, kince és kancát időről időre az örök kivödögül, ödör, gödőre, öreg ityácsúrik csorgatta csöbörbe könnyeit, és csúfos csődör csődöt mondott csömörön az öreg dőre, görölöm a csengeri csengős pörgeszőrű göndör csődöre. Szomszédságában élt a fösvény Szemere. Annak volt egy nőstény Szamara.
A szamárnál szamarabb szemere sem szerzett hamarabb szamárki szamara szomorú szamara számára, ezért sok szemérmes szamárkány szemerkélt a szamárnál szamarabb szemere szomorú szamara szemére. Ám de! Mit csinált egy szép nap az örök kiüldöngülő, dörgőreg, dőregülődöm a csengeri csengős bölgeszőrű göndörcsődör és a szamárnál szamarabb szemere szemérmes szamárkányát szemerkélő szomorú szamara? Na mit csinált? Összvért.